Szeretettel köszöntöm itt nálunk. Üdvözlöm, köszönöm a meghívást, és üdvözlöm a tévénézőket. Közben tegeződjünk, mert már megbeszéltük a kamerákon kívül tegnap, hogy tegeződünk. Köszönöm szépen. Akkor én visszaállok erre. Mert hogy ingatlanügy válság idején, ez a mi témánk így nagyon röviden, na hát, de ezt most akkor megpróbáljuk kibontani. Még a háború előtt már azért láttuk, hogy az egekben voltak az ingatlan árak, hogyha családi házat, ha lakást, ha bármit, albérleteket nézünk mindenféle szempontból. Most jött a háború, nyilván ez még inkább így van. Mire számítson az, aki szeretne lakásba fektetni, vagy házat vásárolni, de jelenleg nem tudja kifizetni azt, amilyen árak vannak a piacon? Nagyon jó kérdés, de igazából, hogy tisztán lássunk, akkor egy picit visszavonnék a történelembe. Mondhatni, hogy azt gondolom 2021-ben, mikor igazából beindult az infláció, hát mondjuk nem kis állási jelen pillanat, és azzal együtt jár a kamatok, hitelkamatok. Tulajdonképpen az 2008-ban, ha visszaugrunk, akkor nagyonképpen akkor lett az első ingatlan gazdasági világválság, amikor is az ingatlan árak kb. 23-25%-ot torpantak, megestek visszafele. Ez tartott 2013-ig, tulajdonképpen 2013 után indult újra az ingatlan piac, amikor is tulajdonképpen a bérek emelkedése, a kormány által támogatott hitelkonstrukciók tulajdonképpen, az újépítés ingatlanoknál az 5%-os áfa csökkenés, az első a lakásvásárlási illetékedvezmények, tulajdonképpen elindították mondhatni, hogy a Marshall görbék pozitív irányba indultak az árak fölfele. Hát ez durván 2019-ig szinte igazából megállíthatatlan volt, nagyon-nagyon magas volt a kereslet, ennek több tényező és oka van. 2019-20 környékén ugye megint szembesültünk egy olyan változáson, mondhatni, ugye jött egy nagyobb járvány, mondhatni így. Igen. A Covid, az megint megváltoztatta az ingatlan vásárlási trendeket, ingatlan vásárlási árakat. Ez tulajdonképpen lassult megint a piac egy picit tulajdonképpen, viszont ha megnézzük, akkor mondjuk a városi polgárok tulajdonképpen elindult a külvárosban, az agglomerációban, mondhatni, hogy például a Balatonnak a jelen pillanatnyi ingatlan trendjét tulajdonképpen, ingatlan kompozícióját, összegét, jellegét teljesen megváltoztatta, hiszen aki eddig csak egy nyaralásra használta a nyaralóját a vízparton tulajdonképpen vidéken, azt tulajdonképpen rendeltetésszerűen kezdte el használni, tehát le is költözött tulajdonképpen. Hát csak hogy mondjak egy pár ilyen százalékos számot, az elmúlt két évben a Balatonnal az ingatlanárak 18-25%-ot emelkedtek. És jelen pillanat Európa szinten foglalkoznak a balatoni árakat, Balatonnál épülő ingatlanáraknak tulajdonképpen a magasságaival. Tehát én azt gondolom, hogy nagyon megváltoztatta a piacot. Aztán jött tulajdonképpen a 2021, itt a magas infláció, és az alapkamat tulajdonképpen befolyásolja az ingatlan vásárlást. És akkor most nézzük a jövőt nagyjából, hogy mire számíthatunk a piacon. Én jelen pillanat azt gondolom, nagyon nehéz prognosztizálni egy hosszabb távot tulajdonképpen, hiszen minden nap szembesülünk olyan változással. Az gazdasági, az piaci, az egészségügyi, tehát valami mindig szembesülünk, és ilyenkor tulajdonképpen már most lehet érezni, hogy a július végén, augusztusban, na most nem mellékesen, én ilyenkor nem prognosztizálnék egy fix meghatározott jelenséget, hiszen nyár közepét írjuk, és július-augusztus az az időpont tulajdonképpen, mikor amúgy is van egy kisebb buborka szezon, az emberek elutaznak nyaralni, például a multicégeknél ez nagyon fontos, hogy augusztus esélyén kulcsra zárják a cégeket, és mindenkit elküldenek. Tehát ilyenkor mondjuk úgy nem egy pontos információt kapunk az ingatlan vásárlásról. Igen, az mutatja tulajdonképpen az előszelét, mutatja magát, hogy szeptemberben lesz egy kisebb, nagyobb változás az ingatlan vásárlásoknál. Jelen pillanat már lehet látni, például növekedett a kínálat, viszont csökkent a kereslet. Uh-huh. Jön tulajdonképpen, mivel annyi mindennel már ijesztegetnek minket, hogy az emberek ilyenkor, amikor jön egy változás, akkor felemelik a kezüket, és na lássuk, mi lesz. Jött akkor az új energia helyzet. Már látványosan lehet látni a kisebb lakások iránti megnőtt keresletet tulajdonképpen. Lehet látni, hogy igazából az emberek kezdenek átállni a fosziliás energia fűtésekről, kezdenek átállni a zöld energia hatósítására. Napkollektorok, napelemek iránti kereslet, hát kiugróan megnőttek tulajdonképpen a keresletek. Tehát én azt gondolom, kisebb-nagyobb változás lesz. Na most itt az a kérdés, hogy de akkor most Levente, most mit vásároljak, mit vegyek, igen, hogy legyen, mi legyen. És mielőtt még a nagyon távoli jövőbe próbálunk látni, most picit menjünk vissza, itt ugye mondtuk, hogy mielőtt volt a Covid-járvány kitörése és a háború kitörése, előtte is már nagyon megemelkedtek az ingatlan árak. Folyamatosan tehát folyamatos növekedés lehetett, volt. Most azóta, hogy tart a háború,
és most megint akkor van a Covid, meg hát ez el sem ment valójában igazából. Ja, a negyedik hullám. Igen, hogy most akkor csökkenő tendencia, vagy stagnáló, vagy ugyanúgy emelkedik? Jelen pillanat azt mondom, megint lesz egy változás. Csökkenőnek nem nevezném, de megint azt mondom, lokáció, nagyon fontos a lokációt nézni. Vannak az országban olyan lokációk, olyan megyék, ahol egy nagyon pici csökkenő tendencia, de ez valószínűleg ez nem azért van, mert tulajdonképpen itt egy folyamatos csökkenő tendencia lesz. Itt valószínűleg megállt a piac egy picit tulajdonképpen, és várakozás, azt mondom, inkább a vevők várakozás álláspontra kapcsoltak. Mi a helyzet az albérletekkel, az albérlet kérdés? Az albérletek, megint egy olyan helyzetben vagyunk, hogy kihirdették a ponthatárokat, ilyenkor az egyetemi városokban automatikusan persze elindul, piaci helyzettől függően. Debrecen, Szeged, Pécs, Debrecen, Budapest. Szeged, Pécs, hát ott ilyenkor azt látjuk, a szinte képtelenség. Az albérlet piac az elmúlt időszakban, tehát kínálat szempontjában egy picit csökken. Ugye a Covid miatt elmaradtak, otthon maradtak az egyetemisták, az Airbnb is egy picit csökkent, külföldiek elmaradtak, emiatt a kínálat a piacon tulajdonképpen visszaesett, viszont 2021 után újra, mondjuk úgy fölengedtek minket, elindult tulajdonképpen a kereslet, viszont jelen pillanat azt látom, nagyobb a kereslet, mind a kínálat a piac, emiatt az árak egy picit nőttek a nagyobb városok szempontjából. Ugye az energiaárak, a rezsi és egyéb gazdasági problémák, infláció miatt családok érzik már az anyagi nehézségeket, és sok olyan hirdetéssel lehet találkozni, hogy már most az egyik közösség oldalon is láttam konkrétan ilyen csoportot, amiben azt mondja, vagy azt hirdetik, hogy ugye bank által visszavett lakások, eladó nem tudom, tehát hogy nem tudják fizetni ugye a hitelt, és ez akármilyen állami, vagy nem tudom milyen hiteleket és kedvezményeket nem tudják úgy visszaadni, és sajnos elveszítik a lakásokat. Tehát hogyha ilyen lakások is egyre többen kerülnek a piacra, ez egy jól látható tendencia, vagy rosszul értelmezzük? Ezt egy picit helyre tenném, mert sajnos nagyon sokan a social médiában és bizonyos platformok által igen generált fake hírek igen alapján, és félrevezető és tud félre lenni vannak vezetve, és akkor mondja, indul a pániki. Mindig először azt szoktam mondani, az ember olvas egy ilyen hírt, akkor nézze meg a weboldalnak a hitelességét, ugye? Hiszen, hadd nem mondjam, most nem akarom nevezni a média platformokat, de nagyon sok a fake. A másik dolog, hogy bank visszavett ingatlanok. Mi az, hogy bank visszavett ingatlanok? Tehát ez is megint egy kicsit egy ilyen, nem tudom, rég a 2008 után elindult, hogy akkor biztos olcsóban jutok ingatlanokat. Ezt is ezt tegyük tisztába. Például, ha valaki fizetőképtelenné válik, most az indokokat ne nézzük azt, hogy a munkáját vesztett el, családhelyzet úgy alakult. Igen. A lényeg az, hogy ilyenkor a bank először fölkínál egy értékesítési periódust, azt mondja, hogy akkor onnantól kezdve te fizetőképtelen lettél, adok neked most fél évet, próbáld értékesíteni az ingatlanodat, megnézzük, hogy nagyjából mi az értékesítési ár, ilyenkor történik természetesen egy piaci fölértékelés, és akkor a végén, ha megjött tulajdonképpen a vevő, ha sikerült eladni, kifizeti a tartozását, kisebbik rossz marad meg, megszabadulsz a hiteltől, lehet, nem lesz lakásod, de megszabadulsz tulajdonképpen a tartozástól. Ha ez nem sikerül, jön a végrehajtás tulajdonképpen, ott megint van egy periódus, egy időszak, mikor a végrehajtó is fölkínálják az értékesítést. Tehát ennek egy hosszabb kifutás ideje van, mint az emberek tulajdonképpen, hát mondjuk, hogy olyan helyzetbe kerülhetnek, hogy véglegesen igen elvesztik a lakásokat. Na most ezeket a lakásokat a 2008-as gazdasági válság után nem kevés mennyiség, nem eresztik hirtelen a piacra, ilyenkor azt a bank visszaveszi tulajdonképpen. Ha nagyobb mennyiségű ingatlan van, megbíz egy nagyobb ingatlan értékesítő hálózatot, és akkor együtt karöltve elkezdik ezeket értékesíteni. Mi is voltunk és vagyunk is benne értékesítésben, de ez nem számottevő. Tehát aki erre gondolja, hogy ebből akarok majd jó lakást venni, nagyon kicsi az esélye. Ezek nagyon gyorsan, és nem is inkább azt mondom, az országnak a mondjuk ugye a tehetősebb része az inkább mondjuk egy picit a társadalomunk egy olyan részében, ahol nehezebben tudják ezeket az ingatlanokat fizetni. Nagyon összetett, nagyon komplex, és azért is jó, hogy beszélünk róla, mert hogy nehéz ezekben a piaci, meg egyéb helyzetekben, viszonyokban kiigazodni. Egyébként az ingatlan szakértő mit javasol? Tehát az átlag felhasználó vagy átlag kereső ember hol tájékozódjon ilyen tekintetben, úgy, hogy ugye ne a piaci és szakmai technikus termoniszokban bonyolódjunk el, vagy veszünk el, hanem átlagosan mindenki számára érthető infókat tudjunk elsajátítani. Nagyon fontos dolog, azt szoktam mindig mondani, a tanács az ingyen van. Tehát mielőtt értékesítésre, vásárlásra adjuk a fejünket, én azt gondolom,
kellő figyelmet és időt fordítsunk arra, hogy üljünk le egy szakemberre. Na most azt gondolom, Magyarországon igen-igen sok jó szakember, ingatlan szakember dolgozik a piacon, mint értékbecslő, mint pénzügyi ember, mint ingatlan értékesítő. Tehát ezek nem kerülnek pénzbe, itt sokan félre vannak vezetve az, hogy felhívnak egy nagyobb hálózatot, és kívnak egy ingatlan referenst, aki neki tart egy piaci prezentációt, tart egy piaci helyzetet, a te ingatlanodra tulajdonképpen, hát mondjuk úgy, hogy ráfésüli az ingatlan piacot, és elmagyarázza neked, hogy nagyjából mit tudsz kereskedni, mit tudsz elérni a te ingatlanoddal, és ebből a jövedelemből tulajdonképpen hogyan tudsz vásárolni. És ez még önmagában nem kerül semmibe. És ez önmagában még nem kerül semmibe. És csak azután indul el az ingatlannak az értékesítése, ezt úgy szoktam hívni párhuzamos értékesítés, amikor is elkezdjük az ingatlant értékesíteni, de közben már a piacon nézzük tulajdonképpen a vevőnek majd tulajdonképpen az új lakását, amit meg kell vennie. Hogy mi lesz a jövőben ezzel kapcsolatban, ilyenkor azt szoktam mondani nagyjából, hogy nem kell fölülni a mindenféle híreknek, mert ebből szok, és legfőképp a pánik. Tehát nyugtatni kell a piacot, leülni szakemberrel beszélgetni, ne üljünk föl olyan embereknek, hiszen igen, az ember mond valamit már, bocsánat, a piacon, és utána megy a hír tovább, hogy atya úristen, mi történik? Nem. Üljél le, beszélj szakemberrel, gondolkozz, és utána cselekedj. Jó. Na, akkor ezt a beszélgetést viszont akkor zárjuk valami, nem tudom, mint gyakorlati vagy hasznos tanáccsal. Nézzünk meg egy olyan személyt, aki lakást szeretne venni, nézzünk meg egy olyan személyt, aki családi házat, és egy olyat, aki albérletet szeretne. Mit tanácsol az ingatlan szakértő erre a három esetre? Ha lakást szeretnénk, nézzük meg, használt részre induljunk, vagy új lakásra? Na mire? Ilyenkor kéne, hogy a nézők itt most vissza tudjanak jelezni. A használt lakásnak természetesen ez sem mindegy, hogy a vásárlónak egy készpénzes igénye van, vagy egy hitel igénye, tehát önerő plusz a hitel. Azért osztom kettő dolgot, mert ez nagyon jellemző Magyarországon. Az elmúlt időszakokban látjuk, hogy nagyjából a készpénzes vásárlás tulajdonképpen mondjuk, hogy reneszánszát éli, hiszen az emberek a pénzügyi befektetéseiket, hát miben tennék, ha nem, hát lehet tenni aranyba, de az ilyen pont az agyekben van, így marad az ingatlan, és emiatt a készpénzes vásárlásoknak. Ha hitel szempontjából nézzük, azt gondolom, hogy, és ezt eléggé valósan tudom mondani, hiszen saját hitelcenterrel rendelkezünk, és napra kész kapom az adatokat, ugyanúgy fel kell hívni egy pénzügyi embert, azt mondom, hogy van nekem x millió forintom, ilyen a keresetem, kérlek, akkor adjatok nekem ajánlatokként, ilyenkor két-három banki lehetőséget kínálunk fel, hosszú távú tulajdonképpen a hitelkonstrukciókkal, a kamatokkal tulajdonképpen, tehát magyarán számolható periódust kínálunk föl, és nem mindegy elmondani, hogy rögzített kamatozással, erre odafigyel a kormány tulajdonképpen, hanem változó, már abból lett 2008-ban kisebb-nagyobb baj, ezek most rögzített kamatozással. Ha ez megvan nagyjából, hogy meddig nyújtózkodhatunk, akkor én az ingatlan szakértő, akivel leülünk, kiválasztunk egy lokációt nagyjából, megnézzük a négyzetméterárakat, megnézzük, hogy miért is akarjuk vásárolni ezt, vagy építeni ezt a családi házat, hiszen tulajdonképpen nem mindegy az indok. Hát ott van egy baba, de utána már a kedves hölgynek már ott van még kettő esetleg a jövendő, hát akkor egyértelműen nagyobbak kell, akkor megnézzük az agglomerációt, az infrastruktúrát, a tömegközlekedését, és egy nagyon fontos dolog. Mindig nézd meg, honnan, hova fogsz minden nap menni, munkából hát haza, mert elmondom csak egy érdekes számot, 12 hónapon belül egy budapesti ember egy hónapot a kocsiába tült. Na most ezt egy picit kibontjuk, hát ezt egy kicsit gondoljuk meg, és nagyon sokan, amikor megveszik a házat, jaj, de szép, és édes Isten, nekem innen be kell dolgozni. Igen. Tehát, és tudjuk, hogy a tömegközlekedés azért nem egyszerű Magyarországon és Budapesten belül. Nézzük akkor az albérleteket. Na most az albérlet megint egy olyan dolog, amit az előbb említettem, kisebb a kereslet, mint a kínálat. Emiatt jól gondoljuk meg, nézzük meg tulajdonképpen először is a mindenféle platformokon a kínáltakat. Hát azt mondom, a mai okos telefonok világa be lehet állítani már olyan keresőket, hogyha te valamit keresel a neten, automatikusan kapsz egy hírlevelet, ez például segít a gyorsaságon megtalálásba, hát onnantól kezdve már át bizony fölhívod, kimész, tárgyalsz és megkapod az ingatlant. Tehát én azt gondolom, a jövőben való tekintettel az ingatlan vásárlás, ingatlan értékesítés előtt mindenképp érdeklődjünk, beszéljünk, szakember, és legyen egy víziónk, mert nem akkor, hát, és ilyen, néha sajnos rossz döntéseket tudunk hozni, és ebből mindig van utána a probléma. Köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Én azt hiszem, hogy ebből tudok mit hasznosítani, és utána, ha megint elakadok, akkor hívunk adásba. Nagyon szívesen, és jövök örömmel is. Tőkés Levente volt a vendégem, köszönöm szépen. Köszönöm szépen.